Nos hát sok szeretettel köszöntök mindenkit. Ugye hát a motortartó bakoknak a cseréjéről lenne szó, ezekről, erről, illetve erről. Hát nyilvánvalóan az látszik, hogy ez fog több problémát okozni. Ugye felül van egy csavar, amelyet ki kellene csavarni, illetve itt két ponton, mind a két oldalon. Tehát a legnagyobb problémát azt magának a motornak a megemelése fogja jelenteni. Ugye, ha ez keményebb anyagból lenne, az olajkarter, akkor ezt meg lehetne emelni itt ezen a ponton, de így ez nem fog menni, valószínű majd ez lesz az a pont, ahol meg lesz emelve a motor, hogy ki lehessen buktatni a bakokat. Vigyázni kell erre a csőre, ugye ez a váltónak a hűtőköre, és hát erre kell majd megoldást találni első körben, hogy lehet a motort megemelni. Nos, hát sikerült kilazítanom a baloldali baknak a csavarját. Hát nem volt egy egyszerű művelet, tekintve, hogy csak egy ilyen 16-os kulcsom van. Aki teheti, az inkább fölülről próbálja meg dugó kulccsal, lényegesen egyszerűbb lesz. Hát itt a jobb oldalon ez kicsit macerásabb művelet lesz, én úgy érzem. De majd kiderül. Szóval egy ilyen hosszú 16-os csavar, 10.9-es, szóval hát eléggé meg is volt húzva, vagyis hát elég nagy erő kellett a meglazításához, elvileg 40 Newtonnal kell meghúzni. És akkor most jöhetnek a két alsó csavarja. Ezek viszonylag könnyen kilazulnak. Most hát sikerült megemelnem a motort, mégpedig úgy, hogy itt a motor és a váltó találkozásánál itt van egy csavarbekötési pont. Oda emeltem alá a saját emelőjével, itt a földre át van vezetve a terhelés ezen a faoszlopon keresztül, és hát látszik, hogy ki is bukott a helyéről a baloldali. Ezt minden igaz, így ki is tudom venni. Elvileg, igen. Így. És hát látszik is azért, hogy meg van süllyedve elég rendesen a gumi benne. Mozog is. Mindjárt összevetjük az ujjal. Szóval látszik, hogy ez itt elég jól mozog. Cikkszám szerint, ugye ez volt a baloldali 4117-es, nekünk a 6317-es Höhenfelder számú, ugye ezt a sorozatszámot ezt megszüntették, és ezt vezették be helyette a 6317-et, szóval ez lesz a balos. Nézzük, hol nyílik. Hát, van különbség, ez a gumirész is nagyon kemény, ez viszont puha. És ez nem forog. Tehát itt látható, hogy ez már ennyire kilazult, itt nem. Itt egészen
fölé ér ide a gumi. Ez a gumirész, itt már nagyon sokat eleresztett vagy gyengült. 63-17 elvileg, és akkor ez lesz a balos, mivel hogy ez így fog bekerülni. Hát próbáljuk meg betenni. Jó, akkor most már az kapja a terhelést. Visszamehetnek az alsó csavarok. Ez belekapott könnyen. Ez egy picit nehezebben. De ezt is tudom kézzel tekerni. Még így egy 90 fok, és akkor az jó is. Ennek nem is kell több. Helyen van mind a kettő. Ez biztos nem szól tovább. Ez se. Mert a helyére a felső csavar. Hát igazán most ugrik a majom a vízbe. Belekap-e? Eddig még nem. Közben visszakerült a felső csavar is, most ezt bekapatni úgy kell. Az alsó csavarokat nem húzzuk meg teljesen, és akkor tudjuk, és felemelt állapotban van még a motor, akkor tudjuk mozgatni még a bakot, hogy összetaláljon a furat és a csavar. Majd így lehet visszaengedni, és meghúzni a csavart a helyén. Szóval hát most jön a neheze, miután a bal oldalit, vagyis hát a vezető oldalit sikerült kicserélni. Ugye látszik, hogy ez könnyen hozzáférhető. Ahhoz képest az utas oldali, az hát én eddig csak olyan megoldásokat láttam, hogy ezt a részecske szűrőt le kell szerelni. De az az igazság, hogy én ezt nem annyira szeretném. Úgyhogy egy olyan megoldást fogok kipróbálni, hogy ezt a tartókonzolt ezt leszedem. Ezáltal szabaddá válik a kormánygép, és hát ha itt előre ki tudom buktatni a motortartóbakot. Elvileg lesz rá hely, hogy gyakorlatban így van, ez majd kiderül. Nos, hát sikerült levenni a konzolt. Itt is van.
Szóval itt csatlakozik a kormánygép. Ezeken a pontokon, ahol a 18-as csavarok vannak, azokat a csavarokat másik oldalról anya fogja. Tehát azt úgy kell levenni, nem pedig egy furatba készített menet. Úgy néz ki egyébként innen ránézésből, hogy itt ki fog férni a motortartóbak. Szóval a meglazítás az valószínű úgy fog sikerülni, hogy felraktam egy 16-os csillagvillás kulcsot, és itt a bölcsőre ráfeszítve meg lehet indítani ezt a csavart, és el is indul egyébként. Ugye a kulcsnak van egy kis játéka, szóval ez eléggé pepecs munka lesz, de valószínű így ki fog jönni. Na végül is ezzel a pajszeres megoldással sikerült lerögzíteni a csavart. Már jön is kifelé. Hát annyi trükkje van, hogy ez a sima 16-os kulcs ez nem fér be. Úgyhogy el lehessen hajlítgatni, tehát vagy rövidebb kulcsot kell csinálni. Tehát itt el kell valahol vágni. És akkor lesz olyan kulcs, amivel a pajszerral oda lehet feszíteni, feszítővassal, és kilazul. A meghúzása pedig ugyanez a metódus lesz, csak nem itt a stabilizátor rúdra támasztva, hanem ugyanígy a bölcsőre is így vissza húzni. Közben itt van a csavar. Kijött, azt nem tudom. Elég egyforma, nem. Jó, kijött. Van egy hővédőlemezünk. Azt nézzük, azt kibukik ezen a nyíláson. Igen. Jó. Szóval most jön az a rész, hogy meg kellene alsó csavarjait lazítani a motortartóbaknak, majd megemelni a motort. Az emelési pont most a másik oldalon lesz, ugyanott a csavarbekötésnél. Ugyanúgy vigyázni kell a váltónak a hűtőkörére, annak a csövére. Most hát sikerült annyira megemelni, hogy most már elviekben kijön. Ez az oldali bak is. És hát akkor így itt ki lehet bújtatni. Vagyis elviekben ki lehet. És gyakorlatilag is. Hát ez sincs jobb állapotban, mint az előző, sőt, talán ez még rosszabb. Szóval itt is a cseredarab, ez a Lemförder 35-574-01-es és a 6417-eshez tartozik ez, ahhoz a cikkszámhoz, gyári cikkszámhoz. Ez lesz a jobb oldali. És akkor most tegyük a helyére. Igen. Ugye az új, az jobban kiemelkedik, ezáltal több hely kell neki, hogy visszakerüljön, vissza lehessen tenni, ezért még kell rajta emelni. Sikerült is a helyére tenni,
És akkor most jöhet vissza. Annyira oda kell figyelni, hogy ahogy engedjük vissza, akkor kell még feszültségmentes állapotban bekapatni a csavarját a helyére. Nos, hát visszakerült a baka helyére. Mégpedig úgy, hogy ugye, amint mondtam, belekapattam a csavart még azelőtt, hogy visszaengedtem volna a motort. Ugye itt ez a két lába a baknak, ez kulpos. Tehát ez, ha egy picit bele van illesztve ide a furatba, és itt, amennyire tudjuk, visszatesszük a csavart a tetején, ezzel a hővédőlemezzel együtt, abban az esetben utána visszatalál, tehát visszavezeti a kulposság pontosan a helyére a bakot. Szóval most már csak az van hátra, hogy meghúzzuk a csavart, felső csavart. Szóval a csavart is sikerült meghúzni, hát ez eléggé egy pepecs munka. Én inkább azt javaslom, tehát ami miatt én nem a részecske szűrő leszerelése mellett döntöttem, az ennek a csavarnak az állapota. Ez nagy valószínűséggel beleszakadt volna de a helyére, de akinél ez jó állapotban van, a fönti bilincs esetében is, és itt is, az szerintem ezzel a megoldással próbálkozzon, könnyebb lesz, valószínű, vagy legalábbis egyszerűbb. Innen alulról is meg lehet ezt csinálni, viszont a csavar meghúzása, tehát azt úgy kellett ráfeszíteni feszítővassal. Egyszer ebből az irányból lehet itt ugye itt betenni a feszítővasat, illetve ahogy rajta van a kulcs, a másik irány az ez. És innen lehet még, de eszméletlen pepecselős munka. Úgyhogy ez is a helyén van már, az alsó csavarok is meg vannak húzva, ugye ezt is. Az elején kilazítottam ennek a felső csavarját is, hogy amikor emelem a motort, akkor tudjon mozdulni. Az is vissza van húzva, alsó csavarok vissza. Úgyhogy már csak a kormánygépet kell visszatenni a konzollal együtt.